Sziasztok, gyerekek! A világ egyik leghíresebb és legismertebb meseírója, Andersen írt egy csodálatos mesét, a Youtube-on meg lehet találni. Az a címe, a csodálatos tűzszerszám. Nagy vonalakban a cselekménye arról szól, hogy egy katona bemászik egy hatalmas nagy öreg tölgyfa odvába, ott lemegy a mélyre, leereszkedik, és ott három kamrát talál, mind a három kamra előtt egy félelmetes, szikrázó tekintetű kutya áll, amelyik védelmezi, és hát bemegy az elsőbe, beengedi a kutya, és ott van egy hatalmas nagy láda, fölnyitja a ládát, és tele van részpénzzel, rengeteg pénz, hát azt mondja, hát a részpénz is pénz, ha jó sok van belőle, akkor azzal is lehet gazdag az ember. És telepakolja a tarisznyáját, nagyon örül neki, hogy hirtelen meggazdagodott, mert előtte egy fillérje se volt, mint obsitos katonának, leszerelt katonának. Megy a következő kamrába. Ott már egy félelmetesebb kutya őrzi a kamrát, de oda is be tud jutni. Ott is a kamrában talál egy hatalmas nagy ládát, fölnyitja, tele van ezüstpénzzel. Hát mit csinál az ember ilyenkor? Fogja, kiönti a tarisznyájából a rengeteg részpénzt, és azt mondja, hogy hát az ezüstpénzt pakolom bele az ember. Ha egy magasabb jót fölismer, akkor a régit ki el kell, hogy dobja, hogy a magasabb jónak legyen hely benne. Ez is megtörténik, ennek is nagyon örül az ezüstpénznek, megy a harmadik kamrához, hát ezt már könnyű kitalálni, ugye, hogy ott egy még félelmetesebb, nagyon félelmetes kutya őrzi azt a kamrát, de oda is bejut a katona, és ott aranypénzt talál, megint kijönti az ezüstpénzt, és beleteszi az aranypénzt. Utána pedig talál még egy tűzszerszámot, és azt is magával viszi, amikor fölfelé kimászik a fából. És hát ugye így meggazdagodva beér egy városba, és jószívűen osztogatja az aranypénzt, meg hát egy ilyen fogadóban szállást vesz ki a legjobb fogadóban, és hát bizony hamar elfogy a pénze, és már majdnem kétségbe esne, de hát fogja magát, és ja igen, a tűzszerszám, és meg kattintja a szikrát, csihol, hogy fényesség keletkezzen, és tűz jöjjön létre, ami fényesség, erő és meleg. És abban a pillanatban megjelennek a kutyák, hogy ugye, mit parancsolsz, édes gazdám, és minden kívánságát teljesítik. Erről szól a mese, és aztán, ahogy megnéztem, akkor csaptam a fejemre, hogy ho-ho, hát ez nem csak egy mese, hát ez az ember szellemi fejlődésének az analógiája, annak bemutatása. Ugye az ember koldus szegényen vándorol az országúton, ahogy a katona is vándorolt, és az első felismerése, szellemi felismerése, amit a részpénz testesít meg, hogy van egy fölöttes hatalom, valami rejtélyes, kiszámíthatatlan, félelmetes, de fölöttes hatalom. Ilyen a legtöbb primitív vallás. Aztán egy idő múlva, ugye a szellemi fejlődés során eljut oda, ahová az ószövetségi zsidók is eljutottak, hogy
van egy kiszámítható, szigorú, de igazságos Isten a szemet szemér, fogad fogér igazságával. Ez már az ezüstpénznek felel meg, és utána, ha ennél is tovább fejlődik az ember szellem, akkor jön az aranypénz, hogy van egy szerető atya, és mi az ő gyermekei vagyunk, és szeretetben, egymás szeretetében és Isten szeretetében kell élnünk, és abban is élünk. És ha már ezeket is mind szétszórtuk és szétosztottuk a környezetünkben, ahogy a katona a pénzeit, akkor még mindig ott a szikra, a fény, a szeretet, a meleg, és akkor ki tudjuk mondani, hogy Isten és én egy vagyunk. Ezt kívánom, gyerekek, hogy ti is találjátok meg a részpénzt, a kiki, amilyen szinten van, akár a részpénzt, akár az ezüstpénzt, akár az aranypénzt, vagy akár a csodálatos tűzszerszámot, és éljétek meg azt a csodálatos boldogság feletti állapotot, amit ez jelent. Mert szem nem látta, fül nem hallotta, szív nem érezte, amit az Isten azoknak készít, akik szeretik őt. Sziasztok, gyerekek!